Most képzeld el, hogy a legfontosabb álmodat valóra váltja valaki, aki arról sem tud, hogy létezel. Mindenkinek vannak álma, és mindenkinek van egy legfontosabb álma. Az emberek többsége számára az egész életükben ki sem derül, hogy mi az. Az igazság viszont az, hogy bármit is cselekszel az életedben, ha tudatosan is élsz, céljaid is vannak, minden tevékenységed viszont arra fog irányulni, hogy képességet szerez ahhoz az álomhoz, ami a legfontosabb neked, és lehet, hogy titok marad számodra. De nem kell ennek mindig így lennie, fel lehet tárni az álmokat, meg lehet találni a célokat, fel lehet gyorsítani a folyamatokat. Hogy hogyan? Ehhez menjünk egy kicsit vissza az időben. 1991 óta foglalkozom kibernetikával, méghozzá annak egy szűkebb területével, a modellezéssel. Ha érthetőbb akarok lenni, akkor apró kis kódokat hozok létre, pontosabban apró kis eseményeket hozok létre, amelyre a biológiai szervezet, mint egy kódra reagál, programozottan reagál. Ennek a legértékesebb, legérdekesebb területe az oktatás számomra. Például egy beteget nem meggyógyítani kell, hanem meg lehet tanítani az egészségre. 2006-ban átlag heti 20-25 órát aludtam, mert azon dolgoztam, hogy az emberi képességeket hogyan lehet átadni az interneten keresztül. Úgy délelőtt lehetett, amikor egy szikla kipattant a fejemből, hogy csinálok egy olyan filmet, amin nincsen semmi. A hatását illetőleg viszont konkrét elképzeléseim voltak, egy konkrét érzés, biológiai reakciót szerettem volna kiváltani. Azt, hogy hogyan csinálom, az titok marad, de a film ez lett. Majd elkaptam 6 embert a folyosón, és beállítottam őket a nagyvetítő elé. Csak annyi instrukció volt, hogy nem szólalhatnak meg addig, amíg én nem kérdezek. Megnézték a filmet, és 6-ból 5 embernek ugyanaz az érzelme gerjesztődött, és ugyanaz a testi reakciója volt. Megvan a módja, hogy a képességeimet hogyan tudom filmre venni, ami eddig nyilvánvalóan nem volt filmre vehető. A következő 8 évben több mint 200 filmet csináltam. Ezeket operátori filmeknek neveztem el. Egyre pontosabban tudták tartalmazni egy esemény, az én esetemben egy oktatási esemény konkrét hatását. Egészségi, párkapcsolati, üzleti problémák konkrét megoldási képességeit. A legintenzívebb időszak a normafai időszak volt. Először meg kell álmodni, hogy fogunk élni. És ha megálmodtuk, akkor el lehet kezdeni átmenni a realitásba. Így mikor kezdünk fölébredni, akkor azt az álmot el kell kezdeni folytatni. De már nem alszunk olyan mélyen vissza. Aztán megint feljebb jövünk. Ébren vagyunk, és olyan, mintha álmodnánk. A kérdés az, hogy mit álmodjon az ember? Az életed olyan lesz, amilyennek hiszed. Ha te hiszed azt, hogy az emberek fejlődhetnek, az emberek megváltozhatnak, és több lesz ezáltal a világ, akkor ezáltal több lesz a világ. 2014-ben Amerikába költöztem, és a technikai eszközöket állítottam össze, hogy valóra váltsam a 10 éves elképzelést. A megoldás az álmodás lett. Beverly Hillsben nyitottuk meg az első üzletünket, ahol rengetegen kipróbálhatták a kibernetikus filmet, az álommeditációt. Az eredmény messze jobb lett, mint ahogy elképzeltem. If you do want your life to change, or you do want something different in your life, I suggest you try dream meditation. I've been receiving a lot more positive energy and much more aware of that as well. Realizing how dreams kind of can shape your reality has helped me feel more centered. You feel more confident, which is great. Because if you're confident, you kind of exude that to the outside world. Have a clearer outlook on my day-to-day activities. I would absolutely recommend
dream reality cinema and the dream meditations. Az emberek elkezdtek az én képességeimmel álmodni. Az ébrenlétükben is olyan dolgokra lettek képesek, amelyekre ezelőtt nem. Én viszont igen. Először megjelent a tökéletes alvás és az emlékezetes álmodás. Majd sokak számára mindez irányíthatóvá vált. A lényeg az, hogy boldogok lettek, javult az egészségük, elindult az üzletük, és sok-sok csodálatos dolog történt. Pontosan ugyanúgy, mint a szemináriumokon, ahol jelen voltam, itt viszont ezekkel az emberekkel soha nem találkoztam. Az, hogy hogyan lehetséges ez, hogyan működik ez az egész számodra, nézd meg ennek a kisfilmnek a teljes változatát. A válasz létezik. Bemutatom azt a módszert, amivel bármi elérhető. Képzeld el, hogy bármilyen kérdésedre létezik a pontos válasz. Képzeld el, hogy bármely problémádra létezik a tökéletes megoldás. Ezek nagyon erős állítások, de ha komolyan veszed, akkor izgalmas lesz az az érzés, hogy most életedben először reális közelségbe kerül számodra egy eddig remélni sem mert és első hallásra hihetetlennek tűnő lehetőség. Bármi elérhető. Nincs több dolgod, mint hogy beülsz a DRC moziba, filmet nézel, és tovább mégy. Aztán otthon jönnek az emlékezetes álmok, amiket már magad vezérelsz. Az eredmény más és más formában mindenkinél beköszönt. Az álomrealitásban érhetők el a válaszok. Most térjünk vissza a te álmaidhoz. Most nem adok egy-egy gyakorlati tanácsot, mert ennél sokkal többet tudok nyújtani egy olyan területen, amelyet az emberiség még nem használt ki, az álmodás területén. Az álomban átélt élmények pontosan ugyanolyan fejlesztő hatással vannak az idegrendszeredre, mint a hétköznapi cselekvések. Ezzel az irányított, különleges meditációval a szervezeted könnyedén megtanulja a hatékony álmodás képességét. A legfontosabb vágyai csak az álmokon vagy az álomhoz hasonló ébrenléti állapotokon keresztül tud csak a felszínre törni. Mindez 20-30 év kőkemény munkája árán tudod csak elsajátítani. Legalábbis az eddig ismert módszerekkel. A Beverly Hills-i Dream Reality Cinema üzletünk 2016-ban elnyerte Los Angeles legjobb meditációs központja címet az LA Weekly-ben. Megteremtettem ezek után a lehetőséget annak is, hogy Magyarországon is elérhetőek legyenek a Dream Reality Cinema szolgáltatások, ott is lehessen az álmodáson keresztül tanulni. Vásd valóra azt az álmodat, amely a leginkább boldoggá teheti az életedet.